Jó estét kívánok! Kicsoda tulajdonképpen Gate Faraon? Egy professzor, ahogy Orbán Viktor állítja, egy korrekt üzletember, vagy egy közönséges bűnöző? Vagy éppen nem közönséges bűnöző? És tulajdonképpen hány faraon van? Ezekre is választ keresünk a mai nap hírében. Itt lesz Úrfi Péter, a Magyar Narancs újságírója, Gréci Zsolt, a Demokratikus Koalíció szóvivője, megszólal Molnár Zsolt, a Nemzetbiztonsági Bizottság szocialista elnöke, és Koncsik Anita, a TASZ adatvédelmi programvezetője. Most mindenek előtt nézzük meg, mit mondott Lázár János a mai kormányinfón a faraon ügyről. A parlamenti kérdés föltétele, illetve a sajtóbeli botrány kirobbantásával párhuzamosan a kormány felvette a kapcsolatot az Interpollal is, és kérte az amerikaiakat, hogy erősítsék meg a nemzetközi együttműködési rendszerekben, hogy akkor ezt az embert körözik vagy sem, és utána ez megerősítésre került, félreértésnek sem. Itt van a stúdióban Úrfi Péter, a Magyar Narancs újságírója, akinek a mostani számban megjelent, akinek a pénzét három tenger mossa, Gate Faraon esete a magyar pártokkal és a horvát partokkal. Elég jó a felcím, gratulálok hozzá. Köszönöm. Ez az egész faraon ügy, ami most már gyakorlatilag hetek óta uralja a szűkebb politikai közéletet, egy nagyon szövevényes dolog. Egy olyan embernek, aki most szembesül először ezzel, mit lehetne mondani, és hogyan lehetne röviden összefoglalni, hogy tulajdonképpen miről van itt szó? A lényeg az az, hogy van egy olyan szaudi üzletember, aki a közel-keleti üzleti alvilág, fél alvilágnak a fontos szereplője a mai napig. Neki nagyon sokat tudunk a múltjáról, a régmúltjáról. Ő a BCCI nevű bűnöző banknak, amit mindenféle felsőfokú... Mit akar ez a rövidítés? Bank of Commerce and... Mindegy. Igen, jó. Ilyesmi, international. Egy kereskedelmi bank. Igen. Amit a világ legkorruptabb üzleti birodalmának neveztek, a lehetséges bankok leggrosszabbikának nevezte például a New York Times. Ennek volt ő az egyik részvényese és a vezetője. És erről a bankról nagyon sokat tudunk, mert ez egy nagyon híres ügy lett, erről vizsgálóbizottságok voltak az amerikai szenátusban, a francia parlamentben, több könyvet írtak róla, a nagylapok folyamatosan tudósítottak. Mitől híresült el ez a bank? Attól híresült el, hogy nem csak arról volt szó, hogy piramis játékot játszik, hanem emellett a kor legsötétebb diktátorainak és gyilkosainak a pénzét kezelte. Tehát Saddam Hussein, Pablo Escobar és más drogkereskedők mellett például terroristák pénzét is kezelte. És nagyon sokáig tudott így működni, 20 éven keresztül, úgy, hogy közben az amerikai elittel is nagyon jó kapcsolatot tartott, és a világ egyik legnagyobb bankja lett. Emiatt... Ugye Escobarról tudjuk, hogy ő volt a legismertebb kolumbiai drogkereskedő, de mondjuk büntetlen előéleti ügyfele nem is volt a banknak. Dehogy nem, hát épp ez volt az érdekessége, hogy megvett ez a bank, és egyébként pont ez volt a bankon belül faraonnak az egyik specialitása, vagy őt leginkább erre szakosodott, hogy ő, mint faraon, mint a köztiszteletben álló szaudi üzletember, odament és megvett amerikai bankokat. Azt nem engedték volna, hogy ez a BCCI vegye meg, mert arra nagyon bonyolult szabályozás van. De amikor kiderült faraonnak a kapcsolata a bűnözői körökkel, akkor a köztiszteletben állás jogát, vagy státusát, vagy látszatát egy pillanat alatt elvesztette? Hát így van, ez a bank ez megbukott 92-ben, faraont is 91-ben, faraont is azóta körözi az FBI és az Interpol,
ugye többeket elítéltek ebből a bankból, becsukták a világ minden részén, tényleg nem is tudom, 60-70 országban volt fiókjuk, az összes bank fiókot becsukták, és annyira egy nagyon jellemző történetet, hogy mondjak el, hogy voltak angol alkalmazottjai ennek a banknak, akik azért perelték be a bankot, mert az, hogy hogy ők az alkalmazottai voltak a BCC-nek, az ellehetetlenítette az ő további karrierjüket. Tehát ezért indítottak pert. És nyertek? Igen, azt mondom, hogy perenkívüli egyességgel kifizették. Tehát akkor őket. Itt van egy üzletember, aki részvényes és vezetője egy olyan banknak, ami tele volt botrányokkal, tele volt botrányos ügyfelekkel, kiadták ellene a körözést, mégis szabadon jár kell a világban, utazgat, vagy úgy utazgat, hogy van egy jachtja, a Le Pharaon, amelyik a világ tengerein megy ide-oda, egy applikáció segítségével, ahogy kiderül a cikkből is, lehet nyomon követni, hogy éppen merre jár, és hát az önök egyik nagy érdeme az volt, hogy kiderítették, hogy egy szép nyári napon, Splitben, egymás mellett két hajónyi távolságra állt Pharaon jachtja és Mészáros Lőzsnek az a jachtja, amit önök egy másik horvátországi kikötőben lefényképeztek és lefilmeztek. Lefilmezni nem mi filmeztük, hanem egy kikötői kamera. Mindegy, de hát megjelent ez a videó is. Igen, akkor. Igen. És ugye azt sem lehet bizonyítani, hogy ez a jacht, ez Mészáros Lőrinc tulajdonában állna. Nem azt volt érdekes, azt, hogy ott volt, teljesen mindegy, hogy bérelte, vagy a tulajdonában igen, volt. Mi az otthonosan mozog rajta kifejezést használtuk, mert ez ugye nem perelhető. És hát ennyit tudunk, hogy ez a Le Pharaon nevű hajó, ami az elmúlt három évben ezt meg tudtuk nézni, nem járt az Adrián, tehát ez nem az ő rendszeresített útvonala, inkább ő ott Libanon, Görögország, Törökország térségében mozog, tehát ez nem jár az Adrián, de pont azon a napon érkezik meg Splitbe, amikor a Mészáros Lőrinc is megérkezik ezzel a bizonyos jachttal. És erre gondolják önök, hogy ez aligha véletlen. Erre mondjuk azt, hogy nagyon durva véletlen lenne. Az hogy létezik ön szerint, hogyha kiadtak ellene körözéseket, hogy senki nem próbálja meg komolyan elfogni. És hát, hogy még arra is idézőjelbe téve mondom ezt vettemethetet, hogy fogta magát, és schengeni vízumért folyamodott Magyarország egyik követségén. Erről kérdeztem én is, ez a kérdés az engem ugyanúgy nyugtalanított, és nyugtalanít most is, és erről kérdeztem biztonságpolitikai szakértőket, akik azt mondták, hogy az a gyakorlat, és ez nem egy jó gyakorlat, de ez létező gyakorlat, hogy politikai érdekek felül tudják írni az Interpol körözést. Tehet úgy egy hát ország. Hát tudjuk, hát Hernádi Zsolt ellen is van Interpol körözés, mégis nyugodtan utazott Ausztriába, meg valószínűleg még máshova, és hát Horvátországban nem teszi be a lábát, az így van, de különben, tehát maga az Interpol körözés az olyan félelmetesen hangzik, de mégis gyakorlatilag fabatkát sem ér, ha nagyon sarkosan fogalmazok. Hát nagyon szabadon nem mozoghat, mert mondjuk Amerikában biztos, hogy nem mehetne be. Én azt sem hiszem, hogy Franciaországba bemehetne. Kell ahhoz egyfajta, azt mondanám, hogy bizalmi viszony egy fogadó ország részéről, hogy ő oda beutazzon. És úgy érezze, hogy ez a bizalmi viszony megteremtette annak a lehetőségét, hogy Jordánia budapesti nagykövetsége, Orbán Viktor, ahogy én fogalmaztam egy korábbi műsorban, egy légtérben tartózkodjon Pharaonnal, mert ugye Orbán Viktor azt mondta, hogy ő is ott volt azon a fogadáson, ahol Pharaon professzor is ott volt. Egy záró kérdés, csak miért hívják professzornak? Vagy miért titulálta így a miniszterelnök? Hát ez egy nagyon hiú ember, ezt lehet tudni a régi cikkekből, Pharaon úr, és szerette magát régen doktornak hivatni. Nem szerzett doktorátust, egy Emma a legmagasabb végzettsége, de neki az úgy nagyon imponál, hogyha doktornak hívják. Orbán Viktor tovább ment ebben, és ő már professzornak hívja, eznek nyilván nagyon örül. Tehát ez a magyarországi megítélése a professzor, ő inkább a doktort szerette. Igen, régebben a doktort szerette, lehet, hogy most már a professzornál áll csak meg az igénye. Köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen.
A DK szóvivője Gréczi Zsolt a vendégünk. Jó estét kívánok! Jó estét! Amikor elindítottam a műsort, akkor mögöttem látható volt egy kép, hogy ez a faraón, az a faraón kérdőjellel. A DK gyakorlatilag most már talán olyan 10 napja sorozatosan megsorozza a kormányt és azokat a magyar illetékeseket, akik ebben az ügyben tehetnének valamit, hogy árulják már el végre, hogy ki is ez a faraón, és ahogy fogalmaztak talán pár nappal ezelőtt, mindenféle külföldi hatósághoz is fordultak, hogy hát tegyenek ők valamit, hogy itt terítsék ki, hogy ez a faraón kicsoda, és hogy jogosan üzletel-e a magyar kormány vezetőinek rokonságával és más vezető magyar üzletemberekkel. Hogy áll ez a művelet, hogy a külföldiekhez fordul, vagy külföldhöz fordultak? Hát most éppen... Van-e már valami válasz valahonnan, az Interpoltól, az FBI-tól, vagy bármelyik követség? Hát ha pikír szeretnék lenni, akkor most már nagyjából értem a Fidesz ragaszkodását, hiszen ha doktornak hívja magát, és nem doktor, akkor az Schmidt Pálon keresztül élhetett ez a faraón nevű ember Budapestre. Itt a Fidesz környékén ez divat, hogy valaki igen, doktornak nevezi magát. Ez azért, nem az... utána tegyünk egy kérdőjelet, mielőtt beperelnénk minket. Igen, a DK-t igen. is, meg az ATV-t igen, is, szóval, hát, hogy ez csak egy ilyen... Hát ugye a Narancs újságírója mondta az előbb, hogy... Nem, de hát a Schmidt Pálhoz való viszony azért az... Hát a nem doktor, az nem doktor. Csak ebben az értelemben, és lehet, hogy Fáron nem is volt olimpiai bajnok. Tehát, biztosra veszem. Igen. Komolyra fordítva a szót, hát ez egy nemzetközi botrány. Orbán Viktor nemzetbiztonsági kockázatot jelent Magyarország számára és az egész Európai Unió számára is. Tehát ez teljességgel elfogadhatatlan, hogy a magyar miniszterelnök szembe szomszédja egy köztörvényes bűnözőként számon tartott. De ez egy pici csúsztatás, mert nem a szembe szomszédja, hiszen ő nem lakik itt, tudjuk, Kontrát Károlytól. Nem tartózkodik akkor Magyarországon. Akkor én mondok egy rekontrát erre. Igen, egy pillanat, és nem is ő vette meg, csak egy cége. Azt a telket, amelyik szemben van Orbán Viktor ilyen, bocsánat, házával. És képzeljük el a német kancellárt, amint egy ilyen helyzetben van, és abban arra, ahol magyarázkodik az ő szembe szomszédja, az tulajdonképpen nem is egy FBI és Interpol által körözött személy, hanem csak hanem valaki. Egy cég. Igen, és látom magam előtt, amint a német kancellár veje ezzel az emberrel tárgyal, és postaszékházat vásárol. Szóval... Postabank. Igen, székházat, nem postaszékházat. Tehát ha tiszta vizet öntünk a pohárban, nincsen másról szó, mint egy olyan emberrel kerül összefüggésbe a magyar miniszterelnök neve, akinek elvileg fedhetetlennek kéne lennie, akit köröznek, bűnözőként tartanak számon, a veje... De a Postabank székházat vásárolja meg, ugyanezzel a faraónnal. Meg még két kastélyt. Igen. Ugye az sem Seregélyes és a Hőgyészi kastélyokat is megvette. Bevásárolta magát a MOL ennek a professzornak, doktor professzornak a igen, pakisztáni olajvállalatába. És egyszerűen hihetetlen, hogy a magyar terror elhárítás, a magyar titkosszolgálat, a magyar belügyminisztérium egy árva szót nem szól erre a történetre, holott hát akár veszélybe kerül az a magyar miniszterelnök élete. Tehát, miért kerülne? Hát mert ha faraont bármivel... ilyen nagyszerű üzleteket köt itt faraón, hát csak nem lenne bolond, hogy az üzlet felét kinyírja, de kinyírassa. Faraón lehet zsarolható, Orbán lehet zsarolható, egy Európai Uniós tagállam miniszterelnöke nem kerülhet olyan helyzetbe, hogy ilyen emberekkel bármiféle kapcsolata létezik. És azt gondoljuk, hogy a bíróságnak, vagy rendőrségnek, ügyészségnek ki kéne hallgatni például Tiborcz Istvánt, vagy Mészáros Lőrincet, hiszen ha egy bűnözővel tartanak kapcsolatot, akit ellen nemzetközi körözés van, akkor bűncselekményekről lehet tudomásuk. Na most tehát, az a kérdés, hogy bár itt elég meggyőző érvek hangzottak el faraón, doktor faraón, professzor kilétével kapcsolatban, hogy tényleg a DK megvan arról győződve, hogy ez a faraón, az a faraón? Már csak azért kérdezem ezt, mert Németh Szilárd rezsi biztos, ugye ugyanezt a kérdést tettek fel, honnan gondolják önök, hogy ez a faraón, az a faraón? Hát azért, mert senki nem cáfolja, hogy ez nem az a faraón. Tehát az, hogy ilyen zavaró repüléseket leír a Fidesz, vagy a hozzá közeli sajtó, az senkit nem érdekel. Hát ugye Lázár János a kormányinfón sem cáfolta, hogy ez az a faraón lenne. Sőt, azt is elismerte, hogy ő valóban az a személy, akit köröznek. Tehát
nemhogy nem fedhetetlen a magyar miniszterelnök, hanem ilyen rettenetes gyanús üzelmekbe kerül, és most már nem csak az uniós pénzek ellopása kötődik az Orbán családhoz, hanem valamilyen rejtélyes... Már az uniós pénzek ellopása az hogyan kötődik? Hát úgy, hogy például a DK több esetben tett följelentést az Olafnál, például Tiborcz István ügyében. Ahol de történt valami? Az hát Olaf mozgatta a fülebotját? Hát megindult a vizsgálat, megkaptuk róla a papírt. Mi jól emlékszem, tartottunk róla sajtótájékoztatót, hogy az Olaf rendesen elkezdte vizsgálni. Tehát nem csak a bejelentés történt meg, hanem vizsgálja is. Na most az, hogy egyébként a magyar kormány felelős szerve nem próbálta volna megtudni, hogy ez a faraón tényleg az a faraón, arra itt a példa, október 3-án Pintér Sándor belügyminiszter írt a szaudi rendkívüli és meghatalmazott nagykövetnek, Mohamed Abdul Hadi Al-Matrafi úrnak, és azt mondja, hogy Tasnádi László államtitkárról a szeptember 27-én folytatott megbeszélésre hivatkozva csatoltan küldöm Gait Faraón úrral kapcsolatos megkeresésünket, és kérem szíves segítségét, hogy nevezett személy tevékenységére vonatkozó hivatalos szaudi álláspontot megkapjuk. Van a DK-nak tudomása arról, hogy a szaudi követ erre mit válaszolt? Hát mondjuk ez október 3, már egy hónapja elküldték. Nincs ilyen. Több mint egy hónap. De kétségkívül, amit biztosan tudunk, hogy ennek a faraónnak van üzleti érdekeltsége az Orbán családdal. Ezt tudjuk. Lásd, postabank eladás. Nem lehet véletlenül Orbán Viktor szembe szomszédjává válni, vagy azt a házat megkapni. Ebben én egészen biztos vagyok. Még a környező három utcában sem könnyű, gondolom. De nem, most azért hadd szakítsam félbe, szóval, hogyha tudja a kormány, hogy ez egy ilyen zűrös pasi, akivel csak bajok vannak, meg bajok lehetnek, akkor miért mennek bele egy ilyen ügyletbe? Hát mert Orbánnak valamiért fontos. Hát máshogy nem tud lenni. Ennek az embernek Fejér megyében vannak érdekeltségei, ugye? Seregélyesi kastély, Fejér megye, Mészáros Lőrinc, Fejér megye, Orbán Viktor, Fejér megye. Miért pont ott köt ki az a jacht, ahol a faraón hajója kiköt, aki egyébként sosem szokott az Adriára járni? Ezek sosem tudnak véletlenek lenni. Ez egész egyszerűen egészen elképesztő és felháborító botrány, tehát hogy a magyar köztársaság, a magyar miniszterelnök ilyen politikai, gazdasági és bűnözői környezetbe kerül, ez egészen egyszerűen felháborító, és egyébként hozzáteszem, az Európai Uniós tagságunkat veszélyezteti, a NATO tagságunkat veszélyezteti, hát ha az Egyesült Államok körözi ezt az embert, akkor Orbán Viktor, mint egy NATO tagállam miniszterelnöke nem mondhatja a parlamentben, hogy ez egy ilyen amerikai titkosszolgálati balhé. De hát a Bush is üzletelt vele. Legyen az ő baja. Tehát miközben nekem azt hozzá... Azt sem nagyon értem, hogy akkor az FBI e fölött miért hunyt szemben. Ezt én nem tudom. De ha ez az embert valóban ez a körözött személy, akkor a magyar miniszterelnöknek, a mindenkori magyar miniszterelnöknek ilyen körökhöz nem lehet köze. Ez teljesen egyértelmű. A DK pedig folytatja az akcióit az ügyben. Köszönöm szépen Gréci Zsoltnak, és most telefonon szólítom Molnár Zsoltot, a Nemzetbiztonsági Bizottság szocialista elnökét. Halló! Jó estét kívánok a kedves nézőknek! Jó estét kívánok! Tett egy nyilatkozatot ma, egy közleményt adott ki, hogy nincs helye a ködösítésnek, a lehető legaprólékosabb tájékoztatást kell kapnunk az ügy nemzetbiztonsági vonatkozásairól, nemzetközi kérdéseiről, a kérdéses személy belföldi gazdasági tevékenységéről. Hát azt kérdezem én, hogy eddig miért nem voltak ilyen kemények? Pontosan ilyen kemények voltunk a Nemzetbiztonsági Bizottságon, azonban az adott válaszok, illetve a kapott válaszok, amit adott a kormány és különböző szervei, azok rendkívül zavarosak voltak. Hozzáteszem, azért a tények kedvéért tudni kell, és néztem itt a Magyar Narancsnak a újságíróját, amit ő is elmondott, hogy ez az ügy azért nem csak Magyarországról szól. Az teljesen világos, hogy a magyar hatóságok, a magyar állam, az ködösít, mellé beszél, még néha az az érzés az embernek, hogy fedez, falasz ennek a faraónnak, de fölmerül az a kérdés, hogy mi történt az elmúlt évtizedekben nemzetközi szintéren, és ezekre a kérdésekre is választ kell kapjunk, hiszen azért az rendkívül furcsa, hogy 40 éve van körülbelül körözés
faraonnal köszönben, 1991 óta az Egyesült Államok részéről is, és valahogy mégiscsak jön megy a világban, nem csak Magyarországon. Tehát ez egy elég... Hát ezt elég nem értem én sem, hogy ez hogy létezik. Hogy ide-oda igen, közlekedik, és senki nem állítja meg. Pontosan, ugye Magyarországon teljesen egyértelmű, hogy a magyar hatóságoknak őrizetbe kell venniük, hiszen érvényes Interpol és elfogató parancs van vele szemben. Hangsúlyozom, ez minden országra, tehát a világ... Bocsánat, hogy félbeszakítom, de akkor vajon, amikor a Jordán követségen tett látogatást, és Orbán Viktorral egy légtérben voltak, akkor miért nem vették őrizetbe? Hát ez számomra is egy alapvető kérdés, és ezt hétfő reggel világos erre adtam ki azt a közleményt, hogy most már egyértelmű választ kell kapjunk, hiszen az elmúlt hónapokban egy adategyeztetés zajlott Magyarország és más országok részéről, ami arról szólt, hogy a személyi adatai azok megegyeznek-e a küldött személynek azzal a személlyel, aki Magyarországon ingatlan befektetésekkel foglalkozik, és a miniszterelnök környezetébe is felbukkan. Ezekre válasz érkezett, és ezek alapján egyértelművé vált, hogy ez a faraón, az a faraón, és hiába beszélnek fideszes politikusok össze-vissza és ködösítenek, de teljesen egyértelmű, hogy azonosságról van szó. Persze ezt halkan megjegyzem, hogy azóta, mintha nem is tartózkodna Magyarországon. Hát valószínűleg nem, sőt nekem van olyan információm, hogy most állítólag Beirut kikötőjében található az a hajó, amelyen ő ott van, és ha valaki Beirutban jár, innen is üzenjük az ATV-ből, hogy nyugodtan értesítsen minket, vagy küldjön fotót, hogyha a beiruti kikötőben lefotozza majd a Le Pharaon nevű hajót. Már csak egy kérdésem van, hogy nyílt vagy zárt lesz ez a nemzetbiztonsági ülés, mert én azt gondolom, hogy azt tenne jót a nyilvánosságnak, ha nem zárt ülés lenne hétfő reggel. Tökéletesen egyetértek, mégis sajnos rossz hírt kell közöljek ebben az értelemben, de nyilvánvalóan zárt lesz, hiszen operatív információkat is várunk azzal kapcsolatosan, hogy milyen akcióterv van Faraon nemzetközi körözésével és elfogásával kapcsolatosan. Azt is meg akarjuk tudni, hogy ez az adategyeztetés miért tartott ennyi évig, hogy mit terveznek a magyar hatóságok, és még egy nagyon fontos kérdés van, amit itt végezetül meg elmondanék, hogy ugye van ennek egy kriminológiai része, ami arról szól, hogy milyen bűncselekmény alapján van körözés ellene, mi a köze a terrorizmushoz. Azonban van egy olyan része, hogy a belföldi befektetése alapján milyen nemzetbiztonsági kockázatot jelent hazánk számára, részben a miniszterelnök számára, ha a szomszédságában van, részben az ország számára, hogy ilyen hatalmas tőkét hoz be az országba, és befolyást szerez. Ezekre is választ kell kapjunk, ezért fogalmaztam úgy, hogy most már elég a mellébeszélésből, nem lehet arról beszélni, hogy azonos-e a faraón azzal, okay, a faraónnal, akit köröznek. Akkor nagy izgalommal várjuk a Nemzetbiztonsági Bizottság ülését, és hát gondolom utána majd természetesen lesz róla tájékoztatást, amint majd megtudjuk, amit megtudhatunk. Köszönöm szépen, hogy a rendelkezésünkre állt. Itt van velünk Koncsik Anita, a TASZ adatvédelmi és információ szabadság program vezetője. Ezzel az egész üggyel kapcsolatban van egy olyan fejlemény, hogy amikor az együtt, nevezetesen Juhász Péter nyilvánosságra hozta a Pintér Sándor által aláírt levelet a budapesti szaudi nagykövetnek, akkor Németh Szilárdnak nem a magyarországi jelenléte fájt faraónnak, hanem az, hogy az együtt minősített iratot hozott nyilvánosságra. Na most ön, mint adatvédelmi programvezető, ez egy minősített irat? Mert itt van, önnek átadom, bár biztos látta. Igen, biztos látta, csak így emlékeztetül. Van ezen bármilyen olyan jel, amelyik arra utalna, hogy ez egy minősített irat? Nem, ezen a dokumentumon nincsen semmi. Akkor tehát ez nem egy minősített irat, nem így? Hát akár egy mondatban le is zárhatnánk ezt, de azért ennél többet érdemel. A minősített adattáváláshoz egyébként kell, hogy egyfajta ilyen külső vagy vetülete legyen annak. Tehát kell rajta egy minősítési jelzet, tehát hogy szigorúan titkos, hogy bizalmas, illetve hogy milyen kárt okoz ennek az adatnak a nyilvánosságra, vagy a jogosulatlan személyek általi megismerés által, milyen sérelmet szenved az a védendő közérdek, ami miatt titkos. Az adatot, ebből semmi nem látszik. Ebből semmi nem. Meg is mutattuk egyébként itt a nézőknek, hogy mi van ezzel az irattal. Itt az az érdekes, hogy Németh Szilárd, persze tudom, értem én, hogy miről van itt szó, hogy ő ezt firtatja, hogy ez vajon minősített adat, és hogy jön az együtt alelnöke ahhoz, hogy ezt nyilvánosságra hozza. Ahelyett, hogy azt kérdezni, hogy kerülhetett ez ki a belügyminisztériumból? Hát, illetve tényleg kérdés az, hogy rendkívül sok
minősítő létezhet? Tehát az, aki ezt az adatot el akarja mondjuk titkolni, vagy titkosítani szeretné, ez megfelelő minősítési jogosultsággal kell, hogy rendelkezzen. Az, hogy ez pont a belügyminisztérium levelezéséből került ki, nem is biztos, hogy egyébként pont a belügyminiszter titkosította. Tehát lehet más is egyébként a minősítő, vagy a titkosító. Az, hogy került ki, ez egy érdekes kérdés, és azt, hogy Németh Szilárd miért tudja, hogy minősített adatról van szó, az egy másik kérdés, tehát valamilyen hozzáférési jogosultsága neki ezek szerint van, és hogy ő miért nem él akkor a tájékoztatási kötelezettségével, ami akkor áll fönn egyébként, amikor tudomására jut valakinek, hogy a minősített adatok védelmére vonatkozó szabályokat valaki megszegte, az egy másik érdekes kérdés, amiről szintén Németh Szilárdot kell megkérdezni. Igen, itt írta meg, csak most megtaláltam a sok papír között, ami a lényeg, hogy a Magyar Narancs megírta, hogy amennyiben Németh Szilárdnak tudomása van visszaélésről, ám tájékoztatási kötelezettségének 10 napon belül nem tett eleget, akkor ő maga elmarasztalható a szabálysértési törvény alapján, amit mondott, és azt írják, Németh Szilárdot természetesen próbáltuk figyelmeztetni a veszélyre, de megkeresésünkre nem reagált. Lehet, hogy most kapott észben, hogy neki van egyfajta bejelentési kötelezettség. Ez olyan, mint a feljelentési kötelezettség elmulasztása, nem? Hát ez egy bejelentési kötelezettség, mert egyébként büntetőeljárás a szivárogtató ellen konkrétan, tehát aki ugye tényleg mondjuk, ha ez ténylegesen egy minősített adat, amiről jelenleg ugye nem látszik ebből a késő jelzetből. Ha ez nem minősített adat, akkor ez bárki nyilvánosságra hozhatja, persze, nem? Persze, igen. De egyébként miért lenne minősített egy ilyen kérelem, amit a belügyminiszter intéz egy ilyen nagyon hát érdekes ügyben egy külföldi állam nagykövetének. Nem akarok túlságosan mély spekulációkba bocsátkozni, de lehet, hogy ez egy dokumentumcsomag egyik része. Tehát lehet, hogy az egész dokumentumot, vagy magát az egész levelezést titkosítani akarja a minősítő, és akkor ezen a dokumentumon nem látszik. Ez egyébként a Juhász Pétert például ettől függetlenül nem fogja büntetőjogi felelősség terhelni, hogy nem tudott arról, hogy neki tényleg egy minősített adatcsomag részeként egy jelzés nélkül irat került a birtokába. Az egy másik kérdés, hogy mi az, ami ebben az a védendő közérdek lehet, ami miatt ezt titkosítani kell. Tehát mindig egyébként, amikor minősítő... De ön lát ilyet? Hát ilyen védendő közérdeket? Ebből egyelőre nem. Mondjuk a nemzetbiztonsági célú nyomozás, vagy a bűnöldözési tevékenység lehet védendő közérdek, de azt mindig meg kell mondani, hogy annak az adatnak, vagy ennek a papírlapnak a nyilvánosságra hozatala milyen mértékben és hogyan károsítaná ezt a védendő közérdeket. Ez nem derül ki. Tehát ez az egyik lába, ami egyébként hát is kicsit nem mondom sánta. Azt, hogy nagyon sok mindenben előbbre jutottunk a faraón ügyben, de talán egy kicsivel előbbre vagyunk annál, mint ahogy az adást elkezdtük. Köszönöm szépen, hogy végignéztek minket, önnek is köszönöm, hogy eljött. Holnap is lesz napira, akkor is tartsanak meg velünk, viszontlátásra.